tétel, nagyon fontosnak tartom most kijelenteni rögtön az elején, hogy mi ezzel a beszélgetéssel a polgári aktivitást szeretnénk bevezetni ebben a városban. És a másik nagyon fontos alaptétel, nincsenek tabu témák. Minden téma fontos, minden témát ki kell beszélni. És az asztalnál, illetve a pódiumon ülőknek mondom, hogy nincsenek föl nem tett kérdések. Ha én elfeledkezem valamiről, akkor ti mondjátok. Tehát nem kell várni arra, hogy kérdezzünk. Ahogy ezt annak idején rendszeresen elmondom az Ez itt a kérdés című műsorunkban, mert mi lesz ma a kérdés? Mit teszünk a debreceniekért? Hát ez itt a kérdés, hogy mit teszünk mi a debreceniekért. Akinek bármi mondani valója van, ez egy beszélgetés, ez nem egy interjú, az mondja nyugodtan, ha kell, akár még közben is lehet vágni, ha kell, akkor vitatkozzunk. Bár azt hiszem, hogy pont ez a téma az, ami leginkább nem annyira igényli a vitát, és azért, amit még el kell mondani, és mindig ez itt a reklám helye, mert minden műsorban van reklám, hogy ennek a beszélgetésnek az első számú támogatója és partnere a Future of Debrecen, a VOSZ, a megyei kereskedelmi és iparkamara, és nagyon reméljük, hogy a Debreceni Egyetem is csatlakozik majd a támogatók és tanácsadók körébe, lévén, hogy az egyetem aktorai azért már itt ülnek most is ebben a körben. Köszönöm szépen, hogy eljöttek, és akkor mondtam, nincsenek tabu témák. Kezdjük a legnehezebbel. István, mennyibe került ez a buli? 16 milliárd forint. Megérte? Hát majdnem biztos vagyok benne. Nem mondom, hogy voltak kétségeim, csak azért mondom, hogy éreztem eredményesnek. Jó, és azt mondanak nekem, hogy mi került ebben a... Most nehogy eszetekbe jusson az a kabaré jelenet, hogy mi kerül ebben a fotelben 3400 forintba. Tehát nem azt akartam kérdezni, hogy miért pont 16 milliárd? Miért pont 25 év, vagy miért pont 50 év az első pillanattól kezdve? Mi volt ebben olyan nehéz? Hát azt gondolom, hogy nem szívesen terelem erre a témát, de azt hiszem, hogy a magyar vízgazdálkodásnak is volt egy mély repülése. Ugye már ilyen bensőséges hangulatban vagyunk, azért volt egy Bős Nagymaros, és összességében az egész vízgazdálkodás a háttérbe szorult. És ez nagyon érdekes volt, hogy ha ebbe a tekintetbe figyeljük, ugye először az árvízvédelem mászott vissza úgymond a megbecsülés padjára, én azt gondolom, és utána pedig egyre inkább a vízkészlet gazdálkodás azzal, hogy megjelentek a vízhiányok a térségben is. Ugye ezért nem voltak igazán ebben a mélyrepülési időszakban vízügyi beruházások, országosan irányított. Ugye ez olyan erőforrásokat igényel, amit adott esetben egy város nem engedhet meg magának, ezt országos költségvetésből lehet finanszírozni. És ezen azért a kollégáim rendületlenül dolgoztak, és ennek köszönhető azt gondolom azt, hogy amikor megnyíltak az uniós források, akkor nekünk kész terveink voltak. Most hadd legyek büszke abban a tekintetben a kollégáinkra, hogy azért a vízgazdálkodási területen az első ciklusban több mint 400 milliárd forintot költöttünk vízgazdálkodásra, ami leginkább annak volt köszönhető, hogy voltak koncepcióink, voltak terveink, voltak elképzeléseink, és készek voltak arra, hogy fel lehessen használni ezeket a forrásokat. És szerencsésen ebbe bekerült Debrecen is. László, a te véleményedre is kíváncsi vagyok, annál is inkább, mert egykori kormánytag. Hát a Civakva történetében voltak hullámvölgyek. Én személyes csatavesztésnek és óriási csalódásnak értem meg azt a 2007-es döntést, ami itt Debrecenben született. 2007-re a 98-as kezdést követően minden jelentős tervvel rendelkeztünk, ami nem a mostani Civakvát, hanem a Civakvának egy másik műszaki megoldási változatát megalapozta volna, és akkor volt egy területfejlesztési tanácsi döntés, és ott 4-3-ra
leszavazták. 2007-ben, pont akkor, amikor én államtitkár voltam és a vízügyet felügyeltem, nekem ez egy arcúcsapás volt. Ott, ahonnan én jövök, ahova tartozom és ahova mindig is tartozni fogok, ott azt, amit én akartam, nem tudtam keresztül vinni. És a főigazgató úr akkor nem volt főigazgató, mi a minisztériumban együtt dolgoztunk 2 éven keresztül, ő a vízkárelhárítási főosztályvezető volt, és mind a ketten vidékiek vagyunk, tehát ő is csak hétfőn megy Budapestre dolgozni, és pénteken, szombaton, amikor a munkáját elvégzi, akkor megy haza. Én is így voltam az elején, még vasárnap mentem, aztán ahogy fogyott a lendület, egyre kevesebb időt töltöttem Budapesten, mert a mi szakmánk ráadásul még olyan is, hogy a világ, a vízügyi szakma az általában vidéken zajlik. És mi már akkor rengeteget beszéltünk erről a projektről, és 2007 után is szinten tartottuk, és 2005-2016 környékén láttuk azt itt a debreceni városvezetőkkel közösen, hogy ismét nyílik lehetőség arra, hogy elővegyük azt az elképzelést, de már igazítva a 10 évvel későbbi időszakhoz, és akkor született egy tanulmány, az a tanulmány már ezt a műszaki megoldást tartalmazta, és akkor ezzel a tanulmánnyal lobbiztunk, és ment a város vezetés a szakpolitikai irányba, mi pedig mentünk a szakmai irányba, és így sikerült gyakorlatilag 25 évvel az első Civakva ötletének a megkezdése. Erről, akkor mondtad, hogy tulajdonképpen itt arról van szó, hogy elindult, még nem köznyilvános, de azért annyit áruljunk el belőle, hogy elindult egy olyan gondolkodás, hogy Debrecen gyakorlatilag egy vízgyűrű veszi majd körbe. Igen. A városnak nagyon komoly problémája az, hogy a várostól keletre és nyugatra lévő vízfolyások gyakorlatilag kiszáradtak. De ez nem csak ilyen problémát jelent, hogy az élővizek tűntek el, hanem a várostól nyugatra fekvő területeken, a löszháti területeken pedig nem eléggé hatásos, hanem nincs elég terület, terület van, amit meg akarunk öntözni, csak nincsen megfelelő vízmennyiség az öntözés biztosítására. És ez nem csak mezőgazdasági és agrárgazdálkodási kérdés, hanem ez egészségügyi kérdés. Ezt az apró szemű löszport befújja ide Debrecenbe, a Gödörbe a szél, és nem véletlen, hogy egy csomó ember beteg. Abban az esetben, hogyha meg tudjuk öntözni ezeket a területeket, akkor ezt a löszt helyben megtartjuk és megkötjük. Ez egy olyan aspektus, ami miatt a Civakvát is meg akarjuk valósítani, hiszen ez a projekt, ez magába foglal egy több mint 20 000 hektáros öntözésfejlesztést is. De az, hogy a város élhető legyen, általában 3 dolog kell. Vagy hegy, vagy víz, vagy erdő. Ebből Debrecenben mi van? Erdő. Hegyet nem tudunk gyártani, ezért próbáljuk meg még egy elemet hozzátenni. Azt szokták mondani, hogy ebből a 3-ból 2 mindenféleképpen legyen meg. Hát akkor csináljunk vizet, és ha már erdőnk van. Ezért a várostól keletre fekvő területeken, azaz erdős pusztai részen is megfelelő vízutánpótlással alakítsuk ki azt a milliót, ahova ismételten a debreceniek és az ide látogatók szívesen töltenek el perceket, órákat. László, elkezdtem mondani, hogy miért jó a debrecenieknek, hogy itt több lesz a víz. István és Szabolcs. Miért jó a debrecenieknek, ha itt lesz valóban víz? Köszönöm szépen. Egy picit még csatlakozva vezetni a gondolatot, hogy a szakemberek és a tudósok megtették, amit a MOR megkövetelt 50 évvel ezelőtt, és az egész folyamatnak a végéig gyakorlatilag folyamatosan segítik elkötelezettségükkel a projekt megvalósítását. Egy példával tudnám illusztrálni, hogy miért lesz jó nekünk, hogyha ez megtörténik. Tehát a Tóczó és Debrecen vízrendszere az egy infarktust kapott. Ezt ki kell
nevezzük. Főleg, ha összekapcsoljuk a felszín alatti vizek és a felszíni vizek problémakörét, amelyek nem elválaszthatóak egymáson, minden egyes ágazat érezte, hogy itt nagyon nagy probléma van. Az elődeink nagyon bölcsen jelezték 50 évvel ezelőtt, hogy itt baj lesz, és a hasonlat az ahhoz, mint mikor valaki infarktust kap, sikeresen túlvészeli, majd a kezőorvosával leül és átbeszélik a helyzetet, hogy hogyan is élt idáig, mit tett, hogyan étkezett, és akkor rájön, hogy hát itt tényleg elég sokat tett azért, hogy infarktust kapjon. Tehát, és ilyenkor az ember utólag átgondolja, hogy hát bizony hamarabb kellett volna tenni, elindul egy rehabilitáció, és akkor egy reményteli újabb életet fog aktívan végigvinni. Amikor egy olyan vízfolyásról beszélünk, ahol Maradi Csaba előadásában és Dévai professzor előadásában egyértelmű volt, hogy itt vízimalmokról volt szó, itt egy állandó vízfolyásról volt szó, itt néha túl sok vízről volt szó, és utána azt tapasztalta az én generációm, hogy bekövetkezett az, hogy nyáron több hónapig ki van száradva a meder, és akár, tekepályát lehetett volna benne csinálni, akkor elég érzékelhető az, hogy mekkora nagy változás lesz, hogyha visszakapjuk a Tóczót élettérben, és szinte az ágazat minden egyes szegmensében nagyon nagy elvárások vannak a megújuló vízkészlettel kapcsolatban, úgy a mezőgazdaság, úgy a turizmus, úgy az egészség, és mindennek a megóvása szempontjából. Tehát ez szerintem egy nagy levegővétel lesz, hogy ez a víz itt meg fog jelenni Debrecen környékén. Már az első ütem is, és amit itt vizionáltunk, hogyha a többi ütem megépül, akkor a lehető legnagyobb reményekkel vagyunk mi szakemberek ennek a megvalósítására. És olyan jó lenne a Tóczó mellett is lefutni egy 4 kilométert oda, aztán vissza, vagy mondjuk a Kondoros mellett egy zöld folyosón futni, és közben, ahogy futsz, látod, hogy a mocsári teknősök belecuppannak a vízbe, vagy mondjuk a békák, zöldleveli békák kurutyolnak, és így tovább, és így tovább. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, ami közvetlenül személyesen, vagy kimegyünk kutyát sétáltatni, vagy bármi, ami olyan dolog, ami a rekreációhoz, a felüdüléshez, kikapcsolódáshoz tartozik. Ugye itt most én leegyszerűsítve mondtam azt, amit tudományosan ökoszisztéma szolgáltatásnak lehet mondani. Ökoszisztéma szolgáltatások közül is ugye van szabályozó, ellátó és kulturális. Ez most a kulturális ökoszisztéma szolgáltatásoknak volt egy lekerekített példája. De gyakorlatilag a debreceniek nem csak ebben fognak, tehát nem csak közvetlenül fognak ilyen hatásokban részesülni, hanem olyan hatásokban is egyrészt visszatér az élővilág, ugye ott lesznek a mocsári teknősök, a zöldleveli békák, stb. Szitakötők, hanem abban is nagyon fontos szerepe lesz a Civakva programnak, hogy helyi, lokális klímaszabályozási szolgáltatásokat fog tudni nekünk végezni. Párásabb lesz a levegő, kevésbé fog felmelegedni, a zöld felületeknek jobb lesz a vízrálátottsága, jobban lehet őket rehabilitálni, esetleg helyreállítani, és egyáltalán olyan módon lehet egy új gondolkodást elindítani a zöld felületeknek a megőrzésében, illetve esetleg további növelésében, hogy azok közvetlenül is befolyásolják ilyen módon a debreceniek életét. Úgyhogy ez egy óriási lehetőség, azt szeretném hangsúlyozni, és hogy víz jön Debrecenbe, ez nem csak élővilág számára, hanem pont az emberek számára is kézzelfogható, közvetlen hasznokat jelenthet. Oké, mikor áll helyre az ökoszisztéma? Mert az nyilvánvaló, hogy egyik napról a másikra nem jelennek meg a mocsári teknősök. Lehet, hogy az ékszerteknősök megjelennek majd, amikor valaki megunja és beelengedi a vízbe, de a mocsári teknős az nem jön olyan gyorsan. A mocsári teknős elég gyorsan vissza tud jönni, hogyha van a környéken valahol. És vannak még egyébként, a Tóczóban mind a mai napig vannak egyébként. Az érdekes dolog az ugye, amit szerkesztő is mondott, hogy a halak közül, stb. Rengeteg sok olyan faj is van, amelyik viszont nem olyan kívánatos. Ugye például egy nagyon sok invazív faj van. Ugye a halak között rengeteg sok invazív, idegen honos faj van, amelyek bejöve egy elszegényedett ökológiai rendszert fognak létrehozni, vagy bejöhetnek olyan elemek, amelyek élőhely átalakítók lesznek. Ugye például, hogyha arra gondolunk, hogy megjelenik a hód. Hogyha a hód megjelenik a Tóczón, ahol egy szépen felújított műtárgy visszatartja a vizet, és ott elkezd építkezni, na akkor ezzel is valamit kezdenünk kell majd. Tehát a hódnak is meg kell adni a teret, ahogy hol lehet esetleg hód, hol nem lehet hód. Tehát az a lényeg, az egész ökológiai rendszerben olyan változások fognak beindulni, amit részét tudjuk előre látni, mert
ismerjük mondjuk a forrásterületeket, vagy hasonló projekteknek utána olvasunk az irodalomban, de rengeteg olyan változás is lesz, amit nem láthatunk előre. És pont ezért fontos azt, hogy ezeket az egész ökológiai rendszert, az élőhelyeket és a fajokat is monitorozzuk. Tehát pontosan egy nagyon jól kiterjedt biodiverzitás monitorozásra van szükség ezeken a területeken. Nagyon jó. Ugye azt mondjuk, hogy viszonylag belátható időn belül a hidrobiológiáját helyre ránthatja Debrecennek és Debrecen környékének ez a fajta vízpótlás. A hidrogeológiát rendbe teszi-e? Tehát, hogy azok a dolgok, amelyek gyakorlatilag fontos, hogy meglegyenek Debrecen vízellátása szempontjából, azok ezáltal javulnak, vagy semmiféle változás nem lesz, csupán a Tiszával ide érkezett egy meghatározott mennyiségű víz, ami aztán majd egyébként a helyieknek a komfortérzetét jelentősen javítja. István. Hát annyira nem ismerem pontos részletességgel Debrecen területét, de mindenképpen nyilvánvaló, hogy a vízzáró rétegektől függően betápláló lesz a felszín alatti vizekbe is, több-kevesebb kérdésben. Ez egy kicsit lassú folyamat lesz, valószínűleg, mint a biológiai restauráció, de kétségtelen, hogyha van egy visszatartó, befogadó és van egy tápláló réteg, akkor az előbbi szopa a talajvízre is jótékony hatással hat, tehát megoldódik a talajvíz utánpótlás is nagyobb mértékben, mint eddig. Mondtam az elején, hogy nincsenek tabu kérdések, nem véletlenül kérdeztem. Ugye a legfontosabb helyi vita, ami már országos szinten működik most már Magyarországon, az az akkumulátorgyárak ügye. Van-e bármiféle köze ennek a projektnek ahhoz, hogy az akkumulátorgyárak vízellátása biztosított legyen? Hát még 25 éve nem beszéltünk akkumulátorgyárakról, tehát ezt kell mondjam, hogy... Nyilvánvaló, hogy 50 évvel ezelőtt találtátok ki. Függetlenül, tehát pontosan de ezért... akkor lehet-e? Hát pontosan ezért találtuk ki, mert ami többször is mondtam ma, hogy azt érezzük, hogy egy ekkora városnak azért több vízre is lenne szüksége ahhoz, hogy egy megfelelő klímája legyen, megfelelő élettere legyen, és ez biztos, hogy pozitívan hat a talajvízháztartásra is, tehát ezzel bakot biztos nem lőünk magyarul ebbe a kérdésbe. Jól értem a kérdésből azt, hogy egy igent vagy nemet kellene válaszolni? Nem. Én annak örülnék, hogyha ezt megvilágítanánk egészen pontosan. Tehát lehet igen nemmel is, de akkor indokolt, légy szíves. Picit hasonló választ adok, mint amit főigazgató úr mondott. Ha én 98-ban láttam volna azt, hogy Debrecen fölkerül a világ térképére, mint akkumulátor nagyhatalom, ha én ezt 98-ban láttam volna, akkor én nem ezen a pódium beszélgetésen beszélgetnék most, hanem valami nemzetközi gazdasági fórumon ülnék az elnökségbe. Mert akkor olyan okos lettem volna, hogy előre láttam 25 évre a jövőt. Azt kell, hogy mondjam, hogy a Civakva-Tóczó projekt, mint a Civakva egyes üteme, az ipari vízellátás igények kielégítését nem célozta meg. És ez a vízmennyiség, amit a Tóczóba táplálunk, ez nem is alkalmas arra, hogy az akkumulátorgyáraknak a vízigényét kielégítse. Ráadásul ennek a víznek a minősége sem alkalmas arra, hogy akkumulátorgyári vízigényeket kielégítse. De ha ránézünk a térképre és megnézzük, hogy a Tóczó felső folyásán, Zelemér alatt a mélyvölgyéren keresztül juttatjuk be a Tóczóba ezt a 275 liter per szekundumot, ami a méréseink alapján most zajlott le a 2 hetes üzempróba. Ki tudjuk mutatni azt, hogy a Tóczó képes 300 liter per szekundumot is elvezetni ebből a keleti főcsatorna által ide szivattyúzott vízmennyiségből, akkor azt kell mondjam, hogy ha ránézünk a térképre, akkor elég nagy dőreségnek tűnik az, hogy mi azt kijelentsük, hogy a mélyvölgyéren keresztül a Tóczóba betáplált vizet mondjuk 15 kilométeren keresztül utaztatjuk, hogy a déli gazdasági ipari övezetbe a CATL vízellátását ebből biztosítsuk. Ráadásul egy csomó olyan külső hatás éri a Tóczóba keletkező, Tóczóba került vizet, amit egy ipari üzem nem tud felhasználni ilyen körülmények között. Tehát én határozottan tudom állítani, hogy a Civakva-Tóczó projekt az nem ipari vízigények ellátására született, hanem a KEHOP, mint a környezet energetikai programnak egy jelentős
zászlós hajója a környezetfejlesztést, természetvédelmet, tehát kitüntetett módon a Tóczó vízgyűjtőnek a rehabilitációját szolgálja. Jó, ez teljesen egyértelmű válasz. Én azt gondolom, hogy ez azok közé, a kérdések közé tartozik, amit most föl kellett tenni, és nagyon jó, hogy ez a válasz született rá, de akkor miközben ugye a köszöntődet mondtad István, és ugye Dévai professzor úr is beszélt róla, hogy Debrecennek elsősorban nem arra kell fölkészülni, mondtad István, hogy víz problémái lesznek, hanem inkább a globális felmelegedésre, amire Dévai professzor úr továbbfejlesztette a dolgot, mondván, hogy itt tulajdonképpen nem a globális felmelegedéssel kell elsősorban foglalkozni, hanem a helyi éghajlatváltozással, vagy a helyi időjárással, aminek fontos szerepe lehet ebben a térségben. És itt jönnek a tudós urak akkor, hogy ez vajon hogyan befolyásolja az itteni időjárási viszonyokat. Egy kicsit visszakanyarodva a beszélgetésre, ugye mindig olyan kényelmes a globális dolgokra vonni különböző színeket, gondolatokat és negatív jelzőket, ez mindig magába hordozza, hogy ezen nincs mit csinálni tulajdonképpen. Abban a pillanatban, hogyha lokális problémát találunk, akkor arra valami nagyon konkrét megoldást várnak tőlünk. És én úgy érzem, a hidrológiához kapcsolódnék egy picit vissza, hogy Debrecen erre rákényszerült. Erre egyre jobban, hogy ezt a vízellátását megoldja. Mint ahogy mondtam, a felszínalatti és felszíni vízkészleteket nem lehet egymástól elkülöníteni. Néha nem igazán látjuk, hogy ami nincs a szemünk előtt, az, ami történik. Tehát a felszín alatti vízkészletek problémája az egy látás probléma, de lehet, hogy bizonyos ágazatban ez sokkal nagyobb dolgot jelentett az elmúlt 20-30 évben, mondjuk a mezőgazdaságban. Ha magunkat bekoncentráljuk egy ilyen alföldi, nagyobb régiós területre, amit főigazgató úr mondott, hogy az a nagy baj a mi Tiszánkkal, hogy mélyebbre ásta magát. És a kisvizes időszakok azok egyre hosszabbak. Ez azt jelenti, hogy sokszor bizony a Tisza szintje mélyebben van, mint a mi talajvíz szintünk itt Debrecenben. Ez azt jelenti, hogy elszívja tőlünk a vizet. Ez nagyon rosszul hangzik. Lehet, hogy egy furcsa példát fogok mondani, amikor egy édesanyja terhes és hordja a kis magzatát magában, elkezd fájni a dereka. Aztán bevesz egy kis kálciumtablátát, és fél óra múlva egészen elmúlik az a fájdalom, mert az a magzat az elveszi tőle, ami neki kell, az ő növekedéséhez. A mi Tiszánk is ilyen, sajnos, vagy nem sajnos, ez az alaphelyzet, hogy jelen pillanatban az egész Alföldből viszi kifelé a vizet. Ez globálisan, rövid időn belül biztosan nem fog megváltozni, ezért, hogyha nekünk itt problémánk van Debrecenben, akkor ezt meg kell valahogy oldani, hogy a vízpótlást, amit itt idáig megvalósult első lépcsősben is fog, az segítse mind a felszíni, mind a felszín alatti problémáiknak a megoldását. Tehát azt hangsúlyoznám, hogy ennek lesznek látványos és nagyon szép elemei, amikor Szabolcs és mindenki, aki szeret futni, az találkozni fog a különböző élőlényekkel, akik ott veszik körül magukat majd a Tóczónál. Ugyanakkor az sem elfelejthető, hogy valahogy ebben a homo sapiens fejlődésben az elmúlt 100 millió év alatt mi pontosan tudjuk, hogy milyen egy egészséges környezet vagy nem. Nem kell ahhoz tudósnak lenni, hogy kimegy valaki egy erdőbe, és tudja, hogy ez egy jó, egy szép erdő, és ez teljesen mindegy, hogy Kanadában csinálja, vagy Magyarországon. Tehát az átlagember is érezni fogja mindezeket a pozitív változásokat, ami itt majd nálunk megjelenik. A hidrológia, a felszín alatti vizek készlete sem lesz szerintem olyan lassú, tehát én úgy gondolom, hogy ebben a tekintetben is jól megtervezett, tehát fog nőni nekünk majd az a felszín alatti vízkészlet, és szépen, fokozatosan és előbb-utóbb lesznek azoknak olyan pozitív jelei, ami miatt mondjuk a mezőgazdaságban is pozitívan gondolnak majd arra, amit itt megtörtént. Hogyan javul a lokális klíma? Szabad. Megint, hogyha nem biológusként kell válaszolnom, akkor ugye amikor biciklizek hazafelé a Deac telep mellett, és nyáron jó meleg van, tűz a nap, stb. Beérek a Kartács utcára az erdő mellé, és ott fokokkal hűvösebb van. Fokokkal hűvösebb van, 3-4 fokkal is akár, és sokkal kellemesebb a levegő, sokkal kellemesebb a lélegzetvétel, nincsen benzingőz, stb. Amikor én még kisrác voltam, akkor a nagy erdőn voltak olyan részek, ahol nem tudtunk így átmenni. Tehát nem csak az utakon nyilván, hanem gázoltunk az erdőben. Voltak olyan kis vizes élőhelyfoltok, amit ki kellett kerülni.
tehát magas sásosok voltak benne, kis tocsogósok. Ezek ma már nincsenek, ezek már jó 15-20 éve nincsenek, és én azt is várom, hogy majd ezek újra megjelennek. Főleg, hogyha a második ütem is kiépül, és a nagy erdő vízpótlására is sor kerül, hogy ezek újra élednek, ezek megjelennek. Lesz újra, nem tudom én, kecskebék a nagy erdőn, stb. Úgyhogy egy csomó olyan dolog van, amit lehet várni, de ami a klímaszabályozást illeti, hát elsősorban ugye itt a hősziget jelenségnek a csökkentése várható. A hősziget jelenség Magyarországon erőteljesen érinti, de különösen érinti Debrecent, ugye a klímaváltozásnak különösen kitett városként. Ha jól tudom, 2,5 fok a hősziget hatás Debrecenen belül, ez télen kicsit nagyobb, 3,3, nyáron kicsit kevesebb, 1,8 fok. Tehát a környező vidéki területek hőmérséklete, átlaghőmérséklete és a városmagnak a átlaghőmérséklete közötti különbségről beszélek. Ez a hősziget hatás, ugye, amit a beépített felületek okoznak, az, hogy nincsen párolgás, nincsen talajvíz kapcsolat, illetve zöld felületek aránya jóval kevesebb a városon belül. A városmagnál ez a hősziget jelenség csökkenthető azáltal, hogy ezeket mind ellensúlyozzuk. Ugye valahogy egyrészt a zöld felületek arányának a növelésével, a fásításokkal, ugye itt polgármester úr is említette az erdősítés programokat, stb. Ezek mindnek összességében a Civafa program áldásos hatásaival együtt, ezeknek mindenképpen pozitív hatásai lesznek a hősziget jelenség csökkentésében. Ugyanakkor a szélviszonyokat is nagyon nagy mértékben befolyásolhatja, hiszen hogyha fásabb területek vannak a városon belül, akkor az épületeknek a szél módosító hatása is változik, sokkal kisebb lesz a szeleknek a nyíró hatása, esetleg kevesebb port hoznak majd be talán a városba, illetve jobban meg is fogják ezek a vérerdősítések, valamint a vízgyűrű mellett kialakuló zöld területek a városba jutó légszennyező forrásokat, különösen a porterhelést. Ezt mindegyikőtöktől kérdezem, hogyan lehet megvédeni ezeket a vizeket az egyébként sajnos a magyarban alapból meglévő gondatlanságtól, szennyezéstől, mert hogy hála Istennek egyre kevesebben már, de még mindig vannak olyanok, ha valahol vizet látnak, abba azonnal belezúdítják a szemetet, mert úgyis elviszi. Hát csak itt lehet. Tehát, kell tenni akkor, hogy ez így legyen? Hát nem tudom, az ember mi legyen, demokrata vagy diktátor. Ugye a demokrata akkor azt mondja, hogy az emberi fejeknek kéne átalakulni, de én ebben sikertelenséget érzek Magyarországon, mint utóbbi 30 évben, vagy a jogszabályokat kell szigorítani, mert éppen említettem a kollégáknak, hogy jelenleg az illegális hulladék törvény változásával a vízügyi ágazat évente emelkedő arányban, mindegy 30%-kal emelkedik az a kiadásunk, védekezési kiadásunk, amelyet egyébként az állampolgárok fizetnek meg, amellyel a vízbázisainkon köteleznek minket arra, hogy összeszedjük a kiöntött szemetet. Tehát ez egy megdöbbentő, miközben azt mondjuk, hogy Romániából és Ukrajnából jön a PET palack, Közben azért az egy kicsit a lelkünk mélyére nézhetünk, hogy ez miért történik Magyarországon, mert a Hernádon ugyanúgy van, a Bodrogon most tervezünk építeni 20. PET palackfogót annak érdekében, hogy csökkentsük a terhelést. Tehát nagyon nehéz kérdés, hogy alkalmasok leszünk-e jogszabályi kereteket megteremteni annak, hogy ezt visszaszorítsuk, vagy képes lesz az emberi fejlődési rövid idő alatt eljutni arra a fokra, hogy ezt ne tegye. Nehéz kérdés. László? A fejedre mutattál, ott kell megváltozni. Igen, lokálisan és globálisan, ugye itt már elhangzott többször. Nem sokára bevonjuk a polgármester urat is, hogy van-e terve arra, hogy hogyan fogják meg. Lokálisan itt lehet eldönteni. Ez igaz. Globálisan, meg az ostorral. Nem tudok mást mit mondani. Nekünk a nemzetközi gyakorlat is azt mutatja, hogy Magyarország egy alulfekvő ország. Mi a határt metsző vízfolyásokon rengeteg szemetet, hulladékot kapunk. Azt is látjuk, hogy a hazánkra belépő folyók velünk hasonló
képzettségű, gazdaságilag hasonló szinten álló országokból, illetve nálunk fejletlenebb országokból érkezik. Ezekben a fejletlen országokban nagyon nagy a szegénység. Nyilvánvaló, hogy nagyon nehéz egy ukrán állampolgárt arra rákényszeríteni, hogy egy tőle 20 kilométerrel lévő szemétlerakóra vagy hulladéklerakóba szállítsa a saját szemetét, sokkal egyszerűbb neki az erdőben kiborítani. Az erdő az a hullámtéren van, megemelkedik a Tiszának a vízszintje, megemeli a szemetet, és akkor Záhonynál a nyíregyházi kollégák pedig szedik ki, lapátolják ki. De mégis megindult valami változás. Nekem vannak román vízügyes barátaim, és most a román határfolyó szakaszokon hatalmas pénzeket ölnek be abba, hogy román területen megfogják azt a szennyezést, amit a román állampolgárok okoznak. És nagyon nagy beruházásokat valósítanak meg. Nekünk, egy kicsit szét kell tennem a kezemet, nekünk elsősorban a fejekben kell rendet teremteni itt Magyarországon, és mindenkinek lokálisan kell a saját portáján rendet tartani. Igen, de azért pont ebben az esetben nehéz mondjuk a román vagy az ukrán beúszó szemétre hivatkozni, hiszen azok az eszközök, átemelő szivattyúk és minden egyéb, azok ide nem hoznak. Tehát ha itt szennyeződik a víz, az sajnos az itteni polgároknak a... Ezért mondom, hogy ezt nekünk lokálisan kell megoldani. István? A tanszék szerintem közel 10 éve folyamatosan monitorozza a Tócót. Az eredéstől kezdve az utóbbi 5 évben rendkívül részletesen a Decathlonig. Én hadd legyek büszke a debreceniekre, bocsánat, hogy itt ülök. Ha fejben gyorsan végigrohanok a Tócón, a 3 mellékág találkozik, ott szinte semmi nincs. Ott van egy tanya, egy lakókövet, nagyon vigyáznak rá, szinte semmi. Józsa felső nem szokott előfordulni, és azt kell mondjam, hogy míg ott, ahol elnézést kérek, bicikliznek fiatalok, meg szórakoznak a Józsa alsó részén, ott a Tesco alatt sem. Ha ott gyorsan végigrohanunk azon a részen, nem is nagyon megközelíthető a hely, van egy köves rész, meg ott sem jellemző, bejövünk a városba, egyetlen helyen szoktunk néha találni a vasúti, ahol a vasút keresztezi a Tócót, ott is inkább fiatalok járnak, és a fogyasztásukból adódóan nem akarok reklámozni semmit, de azok a termékek vannak oda eldobva, nem jellemző, hogy valaki kijár és mondjuk rászán időt, és oda dobja a hulladékát, ahova szeretné, és onnan lefelé a Decathlonig meg semmi. Voltak olyan akciók, amelyek azt szolgálták, hogy szedjük össze a szemetet, és gyűjtsük össze ezeket. Most már ott a Vezér utcai részen ezek már nem is lokalizálódnak, mert nincs mit összeszedni. Tehát tulajdonképpen ott laknak az emberek, akik ott laknak nem feltétlenül teszik azt, hogy maguk elé kidobják. A környékben meg nem laknak olyanok szerintem, akik úgy gondolják, hogy zsákszámra összegyűjtik, és csak úgy jókedvükbe oda teszik. Nyilván nagyon sokat látom azt, hogy az út mellett oda vannak téve szemetesek, ezek általában majdnem mindig félig vagy teljesen dugig vannak, tehát én pozitív vagyok ebben a tekintetben, az emberek inkább oda mennek a szemetes és bedobja, mert kb. Ugyanolyan távolságra van a bicikliúttól a Tócó, mint az. Tehát én azt gondolom, hogy ezen a felső szakaszon nem jellemző az, hogy ilyen jellegű problémákkal kellene nekünk küzdködni, ami mondjuk esztétikailag vagy vízminőség vonatkozásban is zavaró. Tehát én nem a vízbe kell dobni a szemetet, hanem ki kell vinni az erdő szélére. És tulajdonképpen ez történik. Tehát, ha megnézzük az erdőinket, sajnos még mindig elég sokszor lehet találni illegálisan lerakott hulladékkupacokat, amelyekre a város nagyon sok forrást áldoz egyébként az utóbbi időben, hogy ezeket eltüntesse, illetve a Future of Debrecennek is volt több ilyen akciója, amelyik ezeknek a felszámolását célozta. Ugyanakkor ez a kérdés nagyon jó, mert felhívja a figyelmet a fenntartás fontosságára. Ugye az, hogy tehát megcsináltunk egy rendszert, ami működik, de itt be fognak indulni folyamatok. Itt be fognak indulni nádasodás, itt be fog indulni mondjuk esetleg kékényesedés, tavaknak, folyóknak, vagy a létrehozott víztesteknek a feltöltődése, és ezek mind-mind kezelést fognak igényelni. Úgyhogy el kell azon gondolkozni, mert nyilván a szakemberek ezt alaposan eltervezték, hogy a fenntartásnak milyen fő csapás irányai legyenek, illetve milyen akciókban kell gondolkozni. De ugyanakkor azt is fontos látni, hogy
ki kellene jelölni olyan területeket is a Civakvárhoz kapcsolódóan, ahol a természetnek is teret kellene hagyni. Teret kellene hagyni arra, hogy akár passzív folyamatok által, vagy akár kicsit megsegítve ezeket restaurációs módszerekkel olyan élőhelyeket hozzunk létre, vagy ökológiai rendszereket, amelyek valahol ebben a tájban normálisak, megszokottak voltak, és a meglevő jelentős természeti értékeinknek egy menedéket biztosíthat. Úgyhogy ez nagyon fontos dolog, hogy a szemetelés kapcsán ugye egy kicsit nagyobb léptékben gondolkozzunk, és differenciáltan állapítsuk meg, vagy határozzuk meg azokat a fenntartási módokat, vagy kezelési módokat, amelyek úgynevezett a beavatkozás után, a restauráció után fenntarthatóvá teszik a rendszert hosszú távon is. Na és akkor most fordulok polgármester úrhoz és alpolgármester úrhoz, hogy ez a fokozott védelem, illetve ez a fajta szofisztikált gondolkodás tervben van-e adott esetben a helyi alkotmányozásban, törvényhozásban? Köszönöm szépen a lehetőséget, hogy bekapcsolódhatok ebbe a nagyszerű beszélgetésbe. Egyrészt visszatérve egy picit a szemét kérdésre. Ez egy véget nem érő küzdelem, hiszen én azt gondolom, hogy alapvetően Debrecen egy tiszta város, tehát hogyha mondjuk távolról érkezik valaki, ugye a debreceni polgár mindig nagyon kritikus. De hogyha valaki távolról jön, vagy külföldről jön, akkor mindig megjegyzik, hogy a város milyen tiszta és rendezett. De természetesen teljesen igaz, amit hallottunk az előbb, hogy az erdő az egy tipikus szemétlerakó. Mindenhol rejtett, be lehet menni, autóból ki lehet pakolni. És amikor ugye szoktam kritikaként azért hallani, hogy na, szemetes az erdő, és hogy a város nem figyel oda. Ugye mi azon az oldalon állunk, akik a rendet akarjuk fenntartani, takarítunk, elhordjuk, elszállítjuk az illegális hulladékot, és valóban fejben kellene az embereknek eljutni odáig, hogy mivel vannak Debrecenben, vagy van Debrecenben hulladékudvar, ahová minden gond és probléma nélkül akkora energiával lehet beszállítani a szemetet, mint hogyha valaki kiviszi az erdőbe. Csak ennyi a különbség, hogy nem ebbe az irányba megyünk, hanem abba az irányba megyünk. Tehát ennek itt kellene eldőlni. Megfelelő kommunikáció van mögötte természetesen, de ezt nem elég egyszer vagy sokszor elmondani, ezt minden nap. Tehát megvannak a megfelelő feltételei annak, hogy a hulladékot azt ne az erdőben rakjuk le, vagy rakják le az emberek, hanem a megfelelő helyre vigyék el. De ebben a tekintetben valóban a Future of Debrecennek is nagyon sok olyan akció volt, amire fölhívta a figyelmet. Ami pedig a Tóczó menti élőhelyek környezetének eredeti állapotban történő reprodukálása, vagy újra megjelenésnek az előmozdítását jelenti, ott hadd jegyezzem meg azt, hogy a Tóczónak ma is vannak Natura 2000-es védett szakaszai. És sose fogom elfelejteni azt a beszélgetést, amit a Hortobágyi Nemzeti Park vezetőivel folytattam a projekt előkészítése kapcsán, aminek majdnem az lett a vége, hogy a Civakvárt nem lehet megvalósítani, mert a Natura 2000-es területek nem érinthetőek. Egy ilyen beruházás, egy ilyen fejlesztés, az veszélyt jelent a Natura 2000-es területekre, mert hogyha megbolygatjuk azt az élőhelyet, azt a környezetet, és ott volt is a beszélgetésnek egy olyan holdpontja, amikor föltettem azt a kérdést, hogy de mi egy Natura 2000-es, az ország első természetvédelmi területének a vízutánpótlását szeretnénk jelentős részben, vagy többek között biztosítani, hogy ne feküdjünk keresztbe ennek, könyörgöm. És akkor sikerült kijelölni azokat a szakaszokat, amelyek természetesen a beruházás mellett is érintetlenek maradtak. Bizonyos szakaszokat, amelyek nem védett, érinthetett a fejlesztés, mederkotrás és más egyéb, ami ehhez szükséges volt, és így sikerült konszenzust találni. Tehát valóban vannak olyan szakaszai a Tóczónak ma is, és reményeink szerint a vízutánpótlásnak köszönhetően még inkább lesznek, amelyek az eredeti ősi környezeti körülményeket fogják tudni biztosítani. Nagyon szépen köszönjük!
fenntarthatóság szóba jött már többször is ezzel kapcsolatban is. És István, te beszéltél arról, hogy tulajdonképpen azért itt a víznek egy sajátos körforgása van. Tehát a süllyedő Tiszából veszünk ki vizet, hozzuk el mesterségesen Debrecenbe, az nyilvánvalóan a hidrogeológiai folyamatok révén süllyed, és aztán visszamegy a Tiszába. Tehát egy állandó körforgást kell biztosítani. Ez a fajta fenntarthatóság megvan-e a rendszerben, főigazgató? Hát én azt gondolom, hogy meg csak kérdés, hogy az a jelenlegi állapotában jó-e. Nem itt Debrecenben egyébként, hanem az alsóbb, a Tiszához közelebb eső területeken. Na, ez itt a kérdés. Tehát természetesen én ezt nem tartom egy jó megoldásnak, hogy értsék, vannak hátságok, Debrecen is ehhez tartozik, ami értelemszerűen magasabban fekszik, mint a Tisza. Egyébként a Tiszalöki duzzasztómű által befolyásolt vízszintje. Tehát én is azt gondolom, hogy ha itt többletvizet akarunk tenni, akkor szivattyúval tudjuk oda, mese nincs. Egyelőre mi más módszert nem ismerünk. Az már nagyobb kérdés, hogy azon a szakaszon, és ez most nem Debrecent érinti, hangsúlyozom, hanem inkább a Tisza alsó szakaszán, ott mit csinálunk alacsony a vízszint a Tiszán, mert három dolgot tehetünk. Az egyik az, hogy szádfallal végigverjük a Tiszapartot, és akkor nem folyik vissza bele a víz. És ez is egy megoldás, ugye van, akinek ez jó lenne. Vagy nem verünk le szádfalat, és pótoljuk szivattyúval az egész víztestet, és akkor kialakul egy alacsony talajvízszintű körforgásos állapot, vagy a folyómeder kis és középvízszintjeit visszaemeljük annak a víznek a közelébe, amely nem engedi ezt lesüllyedni a talajvízszinteket, hanem visszatáplálja. Hát ez Magyarországon még egy éretlen kérdés, azt gondolom sajnos, de erről beszélni szükséges, mert én azt gondolom, hogy 2022-vel elértük azt az ingerszintet, amikor be fogjuk látni, hogy ezzel tennünk kell valamit. Mit lehet tenni? Hát ezt a három módszert próbáltam elmagyarázni, de egyelőre én azt gondolom, ezeket mind a területeken vizsgálni kell. Most előttünk van egyébként több ilyen helyszín, Nyírségben, a Közép-Tiszán, de hogy hosszú távon ezt valószínűleg nem tudjuk fenntartani, az biztos. Hát itt kell a vészhelyzeti kreativitás, és ha megengeded, akkor most elmondom egy történetedet, amit ma délben hallottam tőled. A vészhelyzeti kreativitásnak a csúcsa. Istvánnak a kollégái egy ártérben megfogtak egy szemetelő fazont, vitte éppen ki zacskóban a szemetét. Amikor megfogták, mi volt a megszólalása? Most szedtem össze. Igen, ő nem kipakolta, hanem be akarja pakolni az utánfutóba, ezt mondta. Tehát itt nem, rosszul értelmezték a cselekvést. Szerintem egy kitüntetést megérdemelne, nem? Future of Debrecentől. Hát minden, ez totális vészhelyzeti kreativitás. László, az előbb integettél a szádfalazásnál. Igen. Ez itt a reklámhelye, a szádkerét, mi verésbe verhetetlenek vagyunk. Ez van az autónknak a szlogenjére, ez egy mellékszál. Van egy vállalkozás, ami ilyesmivel foglalkozik a mélyépítés területén. De hogy mindenki értse, hogy az egyik változat, amit főigazgató úr mondott, az a duzzasztás. Tehát ez a szó, ez nem hangzott el az ő szájából. Ő a kormányzati alkalmazott, ő ezt nem mondhatja ki, én már független vagyok mindentől és mindenkitől, ezért kimondhatom, hogy duzzasztásról van szó. Ha nem lenne duzzasztás, akkor nem lenne a keleti főcsatornában víz, és hogyha nem lenne duzzasztás és nem lenne keleti főcsatorna, akkor most nem lenne Civakot-Tóczó projekt. Ezzel szembe kell nézni, mert hogy a mostani folyamatok, ezek szépen egymásra épülnek, tudományos módszerek is vannak arra, amik bemutatják, hogyha egy folyónak a lépcsőzését elkezdtük, akkor azt végig kell vinni, de meg kell hallgatni mindenkit, akkor, amikor egy beavatkozást tervezünk, jelen esetben ez egy duzzasztó műhöz képest a mi beavatkozásunk egy nagyon apró léptékű beavatkozás volt, de mi leültünk és megbeszéltük a környezet-természetvédelmi szakemberekkel, megbeszéltük a városvezetőkkel, a városfejlesztéssel, a zöld terület vezetőivel, a kertésszel, a kertépítővel,
meghallgattuk a város lakosságának és az elképzeléseit a fejlesztéssel kapcsolatban. A 2000-es években, amikor készítettek elő ezt a Civaka projektet, akkor kérdőívek százait, több ezer kérdőívet töltöttek ki. Lehetett online, anonim módon kérdőíveket kitölteni, és kaptunk olyan válaszokat, ami alapján módosítottuk a projekt elképzeléseket. Tehát elég sokszínű az információgyűjtés. Nyilván együtt kell működni ebben. A 2022-es év példája az nagyon eklatáns, ahogy a főigazgató úr elmondta, 1500 milliárd forintos nagyságrendű bevétel kiesés, mondhatjuk úgy, kár keletkezett Magyarországon, azért, mert nem tudtunk elég vizet visszapótolni. Mennyit takarítottunk meg idén azzal, hogy viszont idén azért mégiscsak volt csapadék? Most is éppen. Mennyit takarítottunk meg? Mennyi jött vissza abból? Ez egy fontos kérdés. Azért is fontos, mert ugye, ha körülnézzünk, itt látjuk a puffertározókat, a tározókat, minden egyebet, tehát adott esetben, hogyha az időjárás kedvező, lehet-e természetesen pótolni azt, amit egyébként mesterségesen kell elhoznunk a Tiszából? Vagyis a csatornából, a főcsatornából? Természetesen lehet. Ez az idei év is ilyen volt. Most volt az első év 4 év után, hogy nem hirdettük ki a vízhiányos időszakot talán. Mert is se volt nagyon sok csapadék, de az átlagosnál kicsivel talán több volt. De nem ez a baj, hanem az, hogy az életünket mi egy éves ciklusba éljük, és ez a jelenségek ezek nem éves ciklusban jelentkeznek. Tehát itt a probléma. Tehát vannak árvizek, de az árvíz, a szélsőséges árvíz az nem minden évben jelentkezik, hanem adott esetben 100 évben egyszer. Tehát, vagy a szélsőséges asszály sem. Tehát ezért céloztam abban, mondom, hogy azokban az 5%-okban azt ki kéne zárni az életünkből, mert azt nem bírjuk elviselni. Ez az igazság, mert az már olyan károkat okoz, hogy nem tudjuk kezelni. Ez igaz a vízhiányra, és igaz az árvizekre. És ugye a harmadik, amit mondtam, az, hogy mindezek mellett, éppen ezért, hogy ezeket kompenzálni tudjuk, gondoskodnunk kell a vízkészletek megújításáról, ez a vízpótlás gyakorlatilag. Mind a felszíni, mind a felszín alatti értelemben. Engedje meg, főigazgató úr, hogy egy kicsit hozzászóljak ehhez. Igaz, a vízpótlás, igen, és víz visszatartás, ami még nagyon fontos. Tehát a víz visszatartásnak a problematikája mindenképpen fontos, hogy előtérbe kerüljön a magyar Alföldön. A tiszai Alföldnek a legeslegnagyobb problémája az vagy a túl sok víz, vagy a túl kevés víz. És ezt a kettőt úgy lehet, ahogy főigazgató is elmondta, hogy vízpótlással, vagy akár víz visszatartással. Tehát ugye számos kezdeményezés van ebben a területen, főleg ugye civil szférából, de vízügyesek közül is lehet hallani ilyen hangokat, hogy a belvizes szántókat például differenciálni kell, és akkor a belvizet hagyni kell, hogy az ott maradjon, mert ez későbbiekben egy nagyon fontos tartalékvíz a növények számára. Tehát, hogy egy kicsit úgy gondoljuk át az egészet, hogy kihasználjuk a tiszai Alföldön meglevő mélyületeket, akár a valamikori nyíltárterek mélyületeit, vagy egyéb más eróziós medencéket, ahhoz, hogy ezeket a vízvisszatartásokat megvalósítsuk. És szerintem a Civakvának ez is egy óriási hozadéka lehet, hogy hozzájárulhat a vízvisszatartáshoz megfelelő kezelés útján, illetve stratégiai kezelés beavatkozások útján. Úgyhogy ebben a problémában is segíthet valószínűleg ahhoz, hogy a hidrogeológiai adottságok révén ugye például a talajvízszínnek a megtartása vagy esetleg növeléséhez hozzájáruljon. Bocsáss meg István, de Grigorszky Pistának van erre egy története, ami nagyon tanulságos, amit tegnap hallottam tőled, hogy azért itt a gazdálkodóknak a szemléletén is jelentősen kell változtatni, mert akkor, amikor vizet fogtok meg, akkor ne gondolja azt mondjuk adott esetben a gazdálkodó, hogy hűha, azt gyorsan el kell onnan tüntetni, mert talajvizesedett. Ugye a józsei legelő történet. Hát igen, tehát nem akarok annyira kibengészni, de hogy nagyon nehéz biztos egy elfogadtatni a bizonyos tényeket, hogy valamilyen szempontrendszer szerint valakinek erre áldozatot kell hozni, és mondjuk ez megjelenik haszonként, amit ő ebből elveszít. És nagyon nehéz egy ágazatnak nyilván megoldani a dolgokat, hogyha egyik héten azért jön be a gazda, hogy
túl sok víz van a területén, és azonnal el kell vezetni, mert itt minden történik. A másik oldalról meg akár egy elfogadott tény is az, hogy ezen a területen meg kellene tartani a vizet, mert hosszú távon talán még a gazdának is ez a legjobb megoldás, hogy megemelje a talaj vízszintjét. Tehát ezek nehéz dolgok. Ugyanakkor azt is jelenti ez az egész, hogy amikor kész lesz az egész Civakva, vagy folyamatában van, akkor nem dőlhetünk hátra. Tehát a világ az nem olyan, hogy valamit megcsináltunk, és akkor kész, csak magára kell hagyni. Ezt tudjuk egy magára hagyott házról, egy bármilyen objektumról, hogy mi történik vele, a magára hagyjuk. Folyamatosan fejleszteni kell, gondolkozni kell rajta, hogy hogyan alakítjuk ki a legjobb megoldásokat az adott dolgokra, és ez egy állandó feladat lesz. Lehet, hogy itt olyan egyszerű dolgoktól, amelyek lokálisan jelennek meg, hogy van egy elvárt áramlási sebesség, egy vízkészlet, aminek egy vízmennyiségnek át kell folyni egy keresztelvényben, és mondjuk olyan vízinövényzet alakul ki, hogy tizedét sem fogja átengedni azon a területen, akkor efféleképpen kell beavatkoznunk. Ha ilyen egy új igény, hogy egy adott területet esetleg meg kellene hagyni, és olyan élőlények települnek be, amelyek rendkívül értékesek, és azt valahogy próbáljuk különböző akár műszaki beavatkozásokkal megóvni, és egy szabályozott vízháztartást tartani, akkor afelé kell fordulni a figyelmünknek. Tehát én nagyon szeretném felhívni a figyelmet, hogy ez egy nagyon aktív dolognak kell, hogy legyen. Tehát a passzivitás az azt mondom, azt eredményezi, mint egy magára hagyott ház, hogy nem mozdul a cserép, betörik az ablak, és akkor a végén már senki sem akar ott lakni. Tehát nem szeretnénk, hogyha a tócó ilyenné válna, amit hoznánk. Tehát ez mindannyiuktól majd azt ígéri, hogy igen, ágazatpolitikailag át kell gondolni azt, hogy miféle beavatkozások lesznek, és annak milyen olyan vonatkozásai lesznek, amit a tócón majd mi tudunk használni, és lokálisan egy folyamatos jó gazda szemével történő nyomon kísérése kell, hogy legyen a különböző szakembereknek, önkormányzat részéről, és gondolom a civil szférát és a Future of Debrecent is ebbe kell sorolni, hogy itt élünk, és akkor jöjjünk elő a gondolatokkal, ötletekkel, hogy ezt hogyan lehet még jobbá tenni. Főigazgató úr? Vissza szeretnék reagálni Szabolcs szavaira, hogy ez egy olyan területi konfliktus, amit szerintem a politika még nem ismert fel, amit ki fog alakulni. Ugyanis valóban ez egy nagyon, én teljesen egyet tudok érteni vele, hogy ki kell jelölnünk majd olyan területeket, amelyek sokkal alkalmasabbak arra, hogy ott víz legyen, pótolja a talajvizet, mint sem a mezőgazdasági termelésre. Ez a támogatási rendszert kéne átalakítani azért is, mert hogy nem várhatom el azt a gazdától, hogy ő ne akarjon termelni, mikor ott van földje, és ott neki nem kell a víz, mert ő neki abból van bevétele. Tehát ezt egy nagyon polarizált támogatáspolitikával lehet elérni, ami nagyon nehezen mozdul meg, érezhető, hiszen most már azért vannak nagybirtokok, kisbirtokok, ellenkező hatással jelentkezik náluk a támogatáspolitika, tehát ez egy nagyon nehéz téma, és ez bizony egy területi konfliktust jelent, tehát erre fel kell készülnünk, és ugye sokszor azt kell, hogy mondjam, hogy ez rajtunk csúcsosodik ki vízügyeseken, mert rajtunk keresztül szídják a gazdákat, a gazdák meg rajtunk keresztül szídják a természetvédőket, mert hogy miért nem vezetem el a vizet, miért nem tartom ott a vizet. És ennek egy ilyen háttere van, de egyetértek Szabolccsal, ez a megoldás. A másik, amire szeretném felhívni a figyelmet, mert ez is egy tévhit egy kicsit a magyar politikában. Ugye olyan egyszerűen és annyira jól hangzik, hogy hát itt vannak az árvizek, vezessük ki, kint tartjuk őket, aztán utána ott a vízünk. Ez már nem igaz. Tehát azt azért meg kellene néznünk, hogy ezek a mai árhullámok milyen tartalommal jönnek, és milyen magasan jönnek a terepszint fölött. Mert sajnos kiszámoltuk, ezek az árhullámok éves gyakorisággal egyáltalán nem fordulnak elő, amelyekből érdemben ki tudnánk vezetni a vizet. Tehát ez megint az van, hogy éves életünket nem tudjuk megteremteni ebből, mert nincs. Tehát az árhullámnak ahhoz, hogy a terepszintet meg kell haladni, az már egy nagy árhullám, és az, hogy érdembe vizet ki kell vezetni, az kell legalább minimum 1-1,5 méterre magasabb legyen, és nem csak a magassága döntő, az idő. Mennyi ideig tart az árhullám? Egy ilyen röpülő árhullámból épp, hogy le tudunk valamit csípni. Tehát magyarul a víz visszatartáshoz ma Magyarországon abba a léptékben, amiben szeretnénk, hogy a talajvíztestet fölülről vissza tudjuk táplálni, már nem alkalmasak ezek az árhullámok, tehát ezért van szükség a vízpótló rendszerekre, nem csak Debrecen esetében, ahol ugye hátságon vagyunk, hanem sajnos azt kell mondani, hogy az Alföld mélyebb területein is. És ez egy nagyon fontos dolog, hogy ezt racionálisan
1 méter talajvízszint süllyedés visszapótlása a vízből, tehát amennyi hiányzik most 1 méter magasan, ez 220 köbméter per szekundumot igényelne 1 évig. Magyarul, ha 1 évig nem engednénk ki a Tiszát Magyarországon, akkor emelkedne vissza a talajvíztestünk, ha azt be tudnánk közvetlenül, nem tudjuk persze, mert a szivárgás lassú, csak mondom. Tehát ilyen volumenű vízvesztésről van szó. És meghalt már szegény Várhelyi professzor, hiába mondta haláláig, hogy a legjobb tározó a talaj. És ez nagyon is igaz, hogy a legjobb tározó a talaj, és ezt a tározó képességet vesztettük el az elmúlt 30 éve, tehát ez a mi legnagyobb veszteségünk, én úgy gondolom. Mondhatjuk azt, hogy ami most Debrecenben történik, az egy olyan projekt, amely adott esetben hasonlóan vízszegény önkormányzatoknak, területeknek példaértékű lehet? László. A küzdelem az de legyen példaértékű, de maga a megoldás... Ez a mi munkánk, és nem is kevés. Igen. Én úgy gondolom, hogy példaértékű. Sok feladatot oldottunk meg most technikailag. A probléma feltérképezése során nagyon sok megoldandó feladatot azonosítottunk. Ezekre apró lépésenként, ahogy Szabolcs is mondta, meg Pisti mondta, adjuk a válaszokat folyamatosan, de ez nem jelenti azt, hogy megtaláltuk most a legjobb megoldást, hanem ezen folyamatosan kell dolgozni és finomítani a rendszereket. Mi vízügyesek sem csak kizárólag műszaki szakemberek vagyunk, hiszen mi természeti közegben dolgozunk. De én úgy gondolom, hogy az az összefogás, amit Debrecenben tapasztalható volt ennek a projektnek a megvalósítása során, és nem csak Debrecen, itt azért sok nem debreceni embernek a segítségére is szükség volt ahhoz, hogy ez a projekt meg tudjon valósulni. Ez az összefogás szerintem példaértékű. Vannak módszereink, vannak eljárásrendek, amiket máshol szerintem lehet alkalmazni, de más területen, máshol, akik másfajta beruházást akarnak megvalósítani, nyilvánvaló nekik egyfajta saját utat is kell járni. Általános módszert is tudunk mutatni, de mindenkinek a saját útját végig kell taposni, és az küzdelmes lesz. István, megtörtént az első lépés, itt kezdődik az igazi munka nektek. Igen, itt kezdődik az igazi munka, és nagyon várjuk ezeket a lehetőségeket, amelyek itt majd számunkra megnyílnak, tehát ez unikális lesz, azt hiszem, hogy mi egy újra települő élőlény közösséget nyomon kísérjük. Túl azon is, amit említett, fertározónak, vagy a mi tócónknak, tehát ugye azt hiszem a szakemberek ezt rettenetesen várják, és nyilván igyekszünk mindenkit a legszélesebb körbe ebbe bevonni, szakdolgozatok, doktori disszertációk fognak készülni, és vannak egyeztetések már az önkormányzattal, hogy nekünk van egy olyan bemutató mobil laboratóriumunk, amivel bizonyos rendezvényeken, ha részt veszünk, akkor mondjuk, hogy akkor a tévén lát valaki egy mikroszkópos képet egy algáról, vagy valami zooplanktonról, vagy éppen ha már lesznek halak a puffertározóban, akkor engedéllyel egy elektromos halászat erejéig megcsodálhatja, hogy milyen halak élnek, kezébe veheti, gumigatyába nyakig mászkál a tócóban, és akkor kikotorásza a szitakötőlárvákat, amit majd megnéz mikroszkóp alatt, és hogyha ezeket mi kicsit magunk kedvére meg tudjuk csinálni, meg a mások használják, akkor olyan boldogok lehetünk, hogy ezeket megtaláljuk itt a mi saját vízünkben, a tócóban. Csak ne az amúri gép legyen az első. Annak is megvan az esélye, és akkor megint belevennék, hogy lehet a passzív meg az aktív dolgokat működtetni, tehát hogyha egy kicsit mondjuk odafigyelünk, és nem csak megvárjuk, hogy mi települ be, hanem mondjuk aktívan beteszünk olyan élőlényeket, akkor esetleg csökkenthetjük a valószínűségét, hogyha olyan eldöntjük, hogy milyen halakat szeretnék mondjuk a puffertározóba ebbe beletenni. Szabolcs. Igen, én szeretném folytatni ezt a gondolatot, hogy ez az, ami igazából büszkévé teheti a debrecenieket, hogy létrejött egy ilyen rendszer, és büszke is kell, hogy legyen rá minden debreceni. Most ez nem a kincstári optimizmus mondhatja velem, hanem a biológusi optimizmus, meg egyáltalán valamennyire a táj sorsáért aggódó embernek a reménye,
hogy ebből profitálni lehet, erre építeni kell egyébként a szemléletformálási és egyéb zöld innovációs stb. Tevékenységekben is. Úgyhogy ebbe kell belekapaszkodnunk, és ezáltal talán elérhetjük azt, hogy esetleg ugye már nem az erdőszélre kerül a szemét, meg lesz amit Laci ezzel a mozdulattal jelzett, ugye, hogy a szemléletformálás egy átváltás, egy környezetbarátabb megoldásokat alkalmazó város létet, ez nagyon alapvetően befolyásolhatja és meghatározhatja. István, tiéd a végszó. Hát a végszó akkor tekintsük a jövőbe. Tehát örültem egy dolognak ebben a beszélgetésben nagyon, hogy nem én mondtam ki azt, hogy a rendszert fenn kell tartani. És valóban ahhoz, hogy szép maradjon, fenn kell tartani, ez abból adódik nyilván, hogy a természet változik, és nem mindig jó irányba is változik. Tehát, és nagyon tetszik az a természetvédelmi mozgalom, amit talán Bárdi András fogalmazott meg az MTA-ban, hogy környezeti restauráció. Hogy tudjunk úgy dolgozni a vízzel, a természettel, hogy ez egy magasabb szintű ökológiai értéket, az ökoszisztéma szolgáltatása, ami ma még Magyarországon kicsit homályosan van megfogalmazva, hogy ezért dolgozom közösen a resi rendszerem, de valóban az emelkedjen. És ez egy nagyon fontos szempont, és ez egy nagyon fontos kérdés, hogy a Debrecen mellett ebben a természeti változásban tudjunk képviselni a természet szépségének az állandóságát. Tehát én jó munkát kívánok a debrecenieknek. Nagyon szépen köszönöm, ehhez viszont az önök aktivitása is kell, úgyhogy ne felejtsék el, polgári aktivitás hihetetlenül fontos. Köszönöm Láng Istvánnak, Lengyel Szabolcsnak, Grigorszki Istvánnak és Kótai Lászlónak ezt a beszélgetést, és köszönöm az önök figyelmét.